Kedves testvérek, idén ilyen szokatlan helyzetben vagyunk. Vírus járvány miatt azért nem tudunk tartani az básztójátékot minden 24-én délután. Mégis valamit tesszük, összeállítjuk olyan básztójátékot, hogy nem fogjuk élő adni a templomban, hanem közvetíteni fogunk. Nagyon örülök, hogy sok család részt venni ebben az básztójátékon. Ráhangolódjuk a karácsonyra, az Jézus születésnapjára. Biztos, hogyha mi is nem csak ugye keressük Jézus a Betlehemben, hanem keressük Jézust a családunkban is, a saját szívünkben is. Jézus eljött, mégis eljön hozzánk. Minden, amikor Szentmisén, Eucharisztiában, főleg, hogy karácsonykor családunkban. A gyerekeknek pedig egy különleges feladatot adhatok, hogy nézzetek, itt van a csillag, hasonló csillagot kell keresni mindenképpen. Ti is induljatok, pedig csillag vezetésében reméljük, hogy fogtok találkozni Jézussal a Betlehemben is. Most ajánlom, hogy kövessetek az pásztorjátékot. Dicsértessék a Jézus Krisztus. A 6. hónapban az Isten elküldte Gábor angyalt Galilea Názáret nevű városába, egy szűzhöz, aki egy Dávid házából való férfinak, Józsefnek volt a jegyese, és Máriának hívták. Az angyal belépett hozzá, és megszólította. Üdvözlégy, kegyelemmel teljes! Veled van az Úr, áldottabb vagy minden asszonynál. E szavak hallatára Mária zavarba jött, és gondolkodni kezdett rajta, miféle közöntés ez. Az angyal ezt mondta neki. Ne félj, Mária, kegyelmet találtál Istennél. Gyermeket fogansz, fiút szülsz, és Jézusnak fogod elnevezni. Nagy lesz ő, és a magasságbeli fiának fogják hívni. Az Úristen neki adja atyának, Dávidnak trónját, és uralkodni fog Jákob házán örökké, és országának nem lesz vége. Mária megkérdezte az angyalt, hogyan lehetséges ez, amikor férfit nem ismerek? Az angyal ezt válaszolta, és mondta neki. A Szentlélek száll rád, s a magasságbeli ereje borít be árnyékával. Ezért a születendő gyermeket is az Isten fiának fogják hívni. Íme rokonod Erzsébet is fogant öregségében, s már a 6. hónapban van, noha meddőnek mondták, mert Istennél semmi sem lehetetlen. Mária így válaszolt. Íme az Úrnak szolgáló leánya, legyen nekem a te igéd szerint. Erre az angyal eltávozott. Mária még ezekben a napokban útnak indult, és a hegyekbe sietett Júda városába. Zakariás házába tért be, és üdvözölte Erzsébetet. Amikor Erzsébet meghallotta Mária köszöntését, örömében megmozdult méhében a gyermek, maga Erzsébet pedig eltelt Szentlélekkel. Nagy szóval felkiáltott. Áldott vagy az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse. Hogy lehet az, hogy Uramnak anyja jön hozzám? Lásd, mihelyt meghallottam köszöntésed szavát, az örömtől megmozdult méhemben a gyermek. Boldog, aki hitt annak a beteljesedésében, amit az Úr mondott neki. Férje József igaz ember volt. Nem akarta a nyilvánosság előtt megszégyeníteni, ezért úgy határozott, hogy titokban bocsátja el. Míg ezen töprengett, megjelent neki álmában az Úr angyala, és így szólt hozzá. József,
Dávid fia, ne félj magadhoz venni feleségedet Máriát, hiszen a benne fogant élet a Szentlélektől van. Fiút szül, akit Jézusnak nevezel el, mert ő szabadítja meg népét bűneitől. Ezek azért történtek, hogy beteljesedjék, amit az Úr a próféta szavával mondott. Íme a szűz fogan és fiat szül. Emánuel lesz a neve. Ez azt jelenti, velünk az Isten. József erre fölébredt álmából, és úgy tett, ahogy az úrangyala parancsolta. Magához vette feleségét. Azokban a napokban történt, hogy Augustus császár rendeletet adott ki, hogy az egész földkerekséget írják össze. Ez az első összeírás Quirinus Szíria helytartója alatt volt. Mindenki elment a maga városába, hogy összeírják. József is fölment Galilea Názáret nevű városából Júdeába, Dávid városába, Betlehembe, mert Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy összeírják jegyesével, Máriával együtt, aki áldott állapotban volt. Szállást keres a szent család, de senki sincs, ki helyet ad. Nincsen, aki befogadja, őt ki égnek, s földnek ura. Az idő már későre jár, a madár is fészkére száll, csak a szent szűz jár hiába, Betlehemnek városába. Szállást keres a szent család, de senki sincs, ki helyet ad. Nincsen, aki befogadja, őt ki égnek, s földnek ura. Az idő már későre jár, a madár is fészkére száll, csak a szent szűz jár hiába, Betlehemnek városába. Legalább ti jó emberek, fogadjátok a kisdedet, házatokra békesség száll, ha betér az égi király. Ne sírj tovább, Szűz Mária, ne menjetek ma máshova, szállásunkat mi megosztjuk, kis Jézuskát befogadjuk. Ott tartózkodásuk alatt elérkezett a szülés ideje. Mária megszülte elsőszülött fiát, bepójálta és jászolba fektette, mert nem jutott neki hely a szálláson. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett.
Pásztorok tanyáztak a vidéken, kint a szabad ég alatt, és ének idején őrizték nyájukat. Egyszerre csak ott állt előttük az Úr angyala, és beragyogta őket az Úr dicsősége. Nagy félelem vett erőt rajtuk, de az angyal így szólt hozzájuk. Ne féljetek! Íme nagy örömet hirdetek nektek, melyben része lesz az egész népnek. Ma megszületett a megváltó nektek, Krisztus az Úr Dávid városában. Ez lesz a jel. Találtok egy jászolba fektetett, bepójált gyermeket. Hirtelen mennyei seregek sokasága vette körül az angyalt, és dicsőítette az Istent ezekkel a szavakkal. Dicsőség mennyben az Istennek, dicsőség mennyben az Istennek, az angyali seregek vígan így énekelnek. Dicsőség, dicsőség Istennek, békesség földön az embernek, békesség földön az embernek, kit az igaz szeretet a kis Jézushoz vezet. Békesség, békesség embernek. És történt, hogy amikor az angyalok visszatértek tőlük a mennybe, a pásztorok így szóltak egymáshoz. Menjünk át Betlehembe, és lássuk azt a dolgot, ami történt, s amelyet az Úr hírül adott nekünk. Elmentek tehát sietve, és megtalálták Máriát és Józsefet, és a jászolban fekvő kisdedet. Amikor meglátták őket, elhíreztelték azt, amit a gyermek felől hallottak. És mindnyájan, akik hallották, csodálkoztak azon, amiről a pásztorok beszéltek nekik. Mária pedig megjegyezte mindezeket a dolgokat, és elgondolkodott rajtuk szívében. A pásztorok pedig visszatértek, magasztalták és dicsérték Istent mindazokért a dolgokért, amiket hallottak és láttak, úgy, ahogy megmondták nekik. Amikor a júdeai Betlehemben, Heródes király idejében Jézus megszületett, bölcsek jöttek napkeletről Jeruzsálembe, és kérdezősködtek. Hol van a zsidók újszülött királya? Láttuk csillagát napkeleten, s eljöttünk, hogy bemutassuk neki hódolatunkat. Ennek hallatára Heródes király megriadt, s vele egész Jeruzsálem. Összehívta tehát a főpapokat és a nép írástudóit, és tudakozódott tőlük, hol kell a messiásnak születnie. Júdea Betlehemében, válaszolták, mert így jövendölt a próféta. Te, Betlehem, Júda földje, egyáltalán nem vagy oly kicsi Júda nemzetségei közt, hisz belőled származik majd a vezér, aki népemnek, Izraelnek pásztora lesz. Erre Heródes titokban magához hívatta a bölcseket, és pontosan megtudakolta tőlük a csillag feltűnésének idejét. Aztán elküldte őket Betlehembe. Menjetek, mondta, s szerezzetek pontos értesülést a gyermek felől. Ha megtaláljátok, jelentsétek nekem, hogy én is elmenjek, és hódoljak neki. Azok meghallgatták a királyt, és útra keltek. S lám a csillag, amelyet napkeleten láttak, vezette őket, míg végre meg nem állt a hely fölött, ahol a gyermek volt. A csillagot megpillantva nagyon megörültek. Bementek a házba, és meglátták a gyermeket anyjával, Máriával. Leborultak és hódoltak neki. Majd elővették kincseiket, s ajándékot adtak neki. Aranyat,
tömjént és mirhát. Mivel álmukban utasítást kaptak, hogy ne menjenek vissza Heródeshez, más úton tértek vissza hazájukba. Legyen áldott ez az ünneplőház, és benne a családra is Jézus vigyáz. Legyen áldott ez az ünneplőház, és benne a családra kis Jézus vigyáz. Legyen áldott ez az ünneplőház, és benne a családra kis Jézus vigyáz. Legyen áldott ez az ünneplőház, és benne a családra kis Jézus vigyáz. O come, Emmanuel, to free your captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, O Israel, to you shall come Emmanuel. O come, Emmanuel, to free your captive Israel. Kedves kápolna közösség, kedves családok, kedves mindnyájan, én, mint az óbudai közösségnek most a legidősebb jelenlévő rendtársa, a legfiatalabb rendtársnak a gondolatát szeretném idézni, aki 3 H betűről beszélt, és ez a 3 H betű az, hogy legyünk happy, boldogok, legyünk healthy, egészségesek, és legyünk holy, vagyis szentek, és ez a 3 H betű jellemezze a karácsonyi ünnepeinket, a családi kapcsolatainkat, közösségi kapcsolatainkat, ünneplésünket mindannyian. Ezt kívánjuk az egész óbudai szalézi közösség. Az Úr legyen veletek, És a lelkedben. adja meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Ámen. Mondjunk áldást az Úrnak, Istennek legyen hála. Áldott békés karácsonyt kívánunk!